Sokfelé jártad a világot, először mint tanuló, és utána mint tanító. Hát mesélnél nekünk arról, hogy merre jártál a világba, mint tanuló? Mikor ez az valamikor, amit kezdetnek hívok én, és a spiritus útnak kérdeztette az elején, én a kezdetnek hívom. Akkor nem tudtam, hogy én spiritus utat fogok járni, mint említettem. Sikerült meggyógyítanom magamat, elkezdtem embereknek felajánlani, hogy a környezetemben hogy segítek neki, hát senki nem igényelte, azért ezt tudni kell. Majd máshol távolabbra elmentem, ott fogékonyabbak voltak az emberek, esetleg elmentem külhoni magyar helyekre előadást tartani, és sokkal vevőbbek voltak, ugye az ember nem proféta a saját hazájában, én ezt kezdtem megérteni, hogy ez tényleg igaz. Majd valamilyen formában ugye otthon is ugye embernek nevelett, és ugye elkezdtem ezt művelni és csinálni otthon is, emberekkel foglalkozni, akár segíteni rajtuk. És Magyarországon ezelőtt 32 évvel azért a Reikin kívül pár apró olyan spirituális dolgon, például az asztrológián kívül nem nagyon lehetett más utat találni még, és volt egy olyan belső érzésem, készítettem, megnézem kín valahol. Annyit tudni kell, hogy én soha nem ültem repülőn a 30 éves koromig. Gyerekkoromban volt egy több álmom, nem egy, sokszor álmodtam róla, hogy én életemben először felülök repülőre, az leesik. És ez eddig 30 éves koromig ez hatott rám, tehát nem ültem fel repülőre. Aztán már akkor egy-két év alatt a spiritus utam elején, ugye elértem odáig, hogy nincs véletlen, tehát ha valaminek meg kell történni, meg fog, és az ember sorsáról nem menekülhet. Ezért egy indiai történettel indítottam. Persze voltak hozzá pribékek, akik ugye rábeszéltek, hogy India aztán a spiritualitásnak a csúcsa, meg a közepe, aki oda elmegy, az aztán nagy varázslat, és találtak is ott valami gurut, aki elvileg egy Jézus kaliberű mester, és hát az ember ugye nagyon hiszékeny, az elején meg vágyik is, és elindultam. Hát tudni kell, hogy a tervezett útnál hamarabb hazajöttem az első indiai utamról, egy kicsit úgy hókon vágott az a világ, és én az egy józan parasztesz ember voltam, spirituális emberként is. Ma 32 év után is állítom, hogy az vagyok, tehát én az életemnek az egyik oldal azért racionalitáson áll, nem pedig ugye vak spirituális emberként utazom a világomat, és ha mind a két oldalt valami működik, akkor az természetesen, hogy számomra igaz, és igyekszem ugye megértetni másokhoz, hogy így van. Hazajöttem Indiából, és hát nem azt az embert találtam, nem azt a világot, egy koszos, retkes, mocskos, küszködő ugyanúgy világot. Egy biztos, hogy ott Indiában nem jelent annyit a pénz, mint Európában, a szellemiség inkább a toppon van. Hazajöttem Európába, itt meg a anyagi dolog van toppon, és a szellemiség nincsen. És mégiscsak volt értem az utazásnak, mert valamit megértettem, hogy talán a kettőt ki kellene egyenlíteni. Hogy esetleg lehetnék én majd valamikor az emberek ezt a kettőt meg tudja csinálni. Volt egy ilyen belső, mély belső hangom, de nagyon mélyen volt. Aztán látás módon, de aztán lassan kezdett ez följönni. Aztán majd még egyszer kimentem, utána elmentem Izraelbe, többször kimentem ugye a zsidó misztikát, majd a keresztény misztikát, a krisztusi dolgokat, ugye a feltámadás körüli időpontban mentem ki tavasszal ugye ezt a misztikáját megérteni. Majd elmentem Kínába, ott vettem egy ősi gyógymódot, ugye, ami a kínai gyógymódok, ugye, ami a nadik, a meridiánok rendszerének a technikája, és azt mondják, hogy minden problémánk, nem csak betegségünk az, hogy ebben a rendszerben, a meridiánok rendszerében elakadt az energia, vagy pang, és ezt felszabadítjuk, akkor újra egészséges az ember. Elmentem, megtanultam ezt a dolgot egy Chu professzor nevezető nagyon zseniális embertől. Aztán visszajöttem, és a sámanizmus irányába vettem az utat, elindultam, először Dél-Koreába mentem el, ott a buddhizmust egy kicsit megnéztem, majd Ausztrália, az aboriginálokhoz, ott sem azt találtam már, amit, tehát maga az a nép az új módon van ledegradálva, hogy az ami szörnyű. Majd onnan Új-Zéland, az új-zélandi sámanizmust inkább a hölgyek képviselik, ott már láttam működő sámanizmust, de hosszúnak tartottam, vontatottnak, időjárást változtattak meg, ugye esőből napból eső, stb. Le tudták énekkel, tánccal. Az is egy kicsit vontatottnak tűnt, és végül sikerült feljutnom Fidzsi-szigetekre,
és ott egy törzshöz mentünk ki, akik ő szerintük, hogy mikor találkoztunk, az 5-3 hónappal még embert tettek. És, de ami megdöbbentő volt, hogy elmentem ez a törzshöz, 3 hónapja ugye civilizálják őket, de már 2 keresztény irányzat hűített őket, és már ketté szakította a törzset, mert egymás ellen háborúztak, támadtak azok az emberek, akik több ezer évig ugye együtt vigyáztak egymásra, egyék meg őket a többiek. És ott találtam igazi sámanizmust, nagyon szuper avatásban részesültem, tehát ez több napig tartott ki maga az egész, megdöbbentő volt, tehát az, hogy ott voltam náluk, és közben ugye jártam itthon, és jártam másra, ellenőriztük, igazak voltak a történetek. A racionális résznek akkor ez még nagyon nehéz volt. Majd onnan hazajöttem, és 1-2 évet nyugodtam, aztán egyet nem bírtam többet nyugodni, amikor repülőt megláttam az égen, már akkor biztatott, és akkor mentem Afrikába, Szudán, Kenya, elmentem ott is ugye a maszájokhoz kimentem, és nekik is van egy nagyon szuper sámán misztikájuk. Mindegy kicsit más a sámanizmus a világon, de a gyökere mindennek ugyanaz, tehát maga mozgatórugója ugyanaz mindennek. A sámanizmus van egy gyönyörű filozófiája, nincsenek dogmái, egy mondat. A létezésben minden él, minden egy, és minden mindennek kommunikál. De bárhol mentél, mindenütt ez. Aztán, amikor onnan hazajöttem, akkor ugye ez a úgynevezett János evangélium, ha valaki a Bibliát ismer, az utolsó könyve a Bibliának. Jézusnak ugye ő egy tanítványa volt, a legfiatalabb testvére is, ugye. És ez a János evangélium, ugye János apokalipszise, ez ma is megfejtésevel a világ közében, ugye sok tudós, vallástudós, fizikai tudós kívánja ezt megfejteni, ugye elvileg benne van a sorsunk, a világunk sorsa. És ugye tudjuk, hogy ő Cipruson hal meg, és ugye az utolsó évét ott, és elvileg ott írja ezt a János jelenéseket, és ott kapja meg ezt az instrukciót. Oda is elmentem, a Szent András, ugye, ami kötődik a mi népünkhöz, az ő útját is, ugye ő is élt ott egy darabig a szigeten. Ez egy lazább utazás volt, majd visszajöttem, és akkor elmentem Mexikóba. Mexikóba elmentem egy sámánhoz, nála voltam 2 hetet, és ez is egy zseniális ember volt. Ami tetszett benne az, hogy ő sem egy ilyen elvonulós sámának ott veri ugye a dobot a hegynek a gyomrába, hanem egyszerűen egy családja volt, élt, dolgozott, tette, de ugyanakkor mindig felvállalta, tette a ruhájával, volt a sámán ruhájával, tehette, kiment a természetbe. És így mentem ki ez az emberhez, és valami zseniális embert találtam meg benne. Ő nem csak spirituális ember volt, hanem ember is, tehát maga a szószoros értelmében ember. Ott voltam nála, majd onnan visszajöttem, akkor elmentem Peruba. Perubán sok sámánnal találkoztunk, nagyon sok avatásba vettem részt. Majd már Ecuadorban rá 2 évre, mint egy sámánt hívtak meg a sámánok világtalálkozójára, és Peruba csináltam olyat, amire ebben ezt kiérdemeltem. Tehát olyat sikerült, most nem szeretnék ebbe belefolyni. Ez egy spirituális olyan beavatkozás volt, amire 30-40 családra visszamennek sámán, akivel találkoztam, nem tudott megcsinálni. Én meg tudtam csinálni, és ő azt mondta, hogy nem tudta, hogy létezik még fehér sámán ebben a világban. És akkor jöttünk haza, a reptéren várt, ott mielőtt indultam el, és a családjának a leírt történelmét ideadta nekem egy írott füzetben, spanyolul van megírva, lenyűgöző, mert nagyon nem tudom milyen mélyen érintett ez engem. Majd Mongóliába kimentem, nem csak a magyarság, hanem az egész keleti nép, ha lehet úgy mondani, az egész ősiség. Ott van, szerintem a világ ősiségét ott meg lehet találni, és a mongol élet, a mongol sámánizmus, az nagyon hasonlít a dél-amerikai, közép-amerikaihoz, szinte ugyanazzal találkoztam majdnem. Ugyanakkor tudnék, amikor én kimentem oda, ez majdnem egy 1500 éves időutazás volt. Tehát ez eszméletlen. Akkor Mongóliának 80 km köves útja volt, még ott én voltam, szerintem most sincs sokkal több, és egy 16-szor nagyobb ország, mondjuk, mint Magyarország. És ezek voltak az utazásaink mindenhol, mikor kimentem, akkor kedves testvérem, az egy óriási trauma volt nekem. Volt benne eufórikus élmény, de inkább nagyobb volt a trauma része. Soha, teljesen ki voltam ábrándulva sokszor sok mindenből. Hazajöttem, eltelt 3 hét, 2 hét, 2 hónap, és akkor értetted meg a csoda voltát. Tehát nem ott értetted meg,
Mert ugye a körülmények nem olyanok, mint esetleg amit megszoktunk itthon, azzal is küzdködsz, az agyaddal, ugye sok minden mással, hanem amikor visszajöttem, és nekem mindig volt ugye egy elvonulásom az Emplénben. Vágás után direkt ezért vettem egy házat, és volt egy elvonulásom. És az elvonulások alkalmával értettem meg maga az utazásokat. Az elvonulás nincs, talán semmit nem, egyik utazás sem. Semmit. Nem úgy mentem sehol, mint turista, nem úgy mentem, tehát és mint kereső mentem, de hát azok az embereknek meg az volt a hétköznapi életük nagyjából, amit nekem ideadtak. És a kettőt tudok. A kereső azt várta, hogy majd ott várják, és akkor adják neki, és azok csak önmagukat adták. És mikor ezt megértettem mögött a csodát, akkor lett igazán, mikor visszajöttem, hogy ezeknek az utazásoknak értelme. Majd mikor én megértek valamit, csak utána tanítok. Tehát mikor megértem, működik, akkor tanítom. És akkor jöttem rá, hogy én nem csak magamért járok, hanem nagyon sok más pár ezer emberért is. Mert nekik esetleg vagy anyagilag, vagy időben nem engedhető ezt meg, vagy nem tudták ezt így megszervezni maguknak. És rájöttem arra, hogy még többet megérteni. Az embereknek erre nincs ideje. Elveszi a világ kínálata, elveszi a küszködés az életére, az élettel, a mindennapok elveszítik, a családjuk, a problémájuk. És ha ez így fog történni, akkor az emberiség egy nagyon mély mocsárba süllyed. Isten a tanításunknak pont ez a lényege, hogy páran azért a mocsár fölött maradjanak.